A Dunaharaszti Városi Temető több épületrészét is érintő felújítás történt a közelmúltban. A beruházás Dunaharaszti Város önkormányzatának finanszírozása mentén valósult meg. Vágó Ferenc, a temető vezetője számolt be a munkálatok részleteiről. Megújult a temető irodának az épülete, illetve a ravatalozónak az épülete. Gyakorlatilag egy hőszigetelés, illetve egy vízszigetelés zajlott az egész épületen, illetve a ravatalozón nyilászáró cserék történtek, a ravatalozó ajtajai fa nyilászárókra lettek cserélve, az irodán pedig műanyag nyilászáró cserék történtek. A temető területén pedig fákat ültettek. Így van, 68 darab fa került előtetésre most egy pár hete. Ez a MOL felajánlásából történt, és gyakorlatilag fasorok kerültek kialakításra, leginkább a Pál László utca mentén, illetve a temetőben elszórva. A temető területén hárs és szilfák kerültek előtetésre. A munkálatok és a faültetés hogyan befolyásolta a temető megszokott rendjét? Hál' Istennek én azt gondolom, hogy minden zökkenőmentesen lement, és egy jól szervezett felújítás történt. A temetések rendjét nem zavarta szerencsére, illetve a faültetéseket is gyorsan és flottul megoldotta a kivitelező. Vágó Ferenc tájékoztatott továbbá a temető működéséhez kapcsolódó, hamarosan megvalósuló beszerzésről. Gyakorlatilag egy új temetői autó kerül beszerzésre, egy Volkswagen Transporter. Bízunk abban, hogy ezzel meg tudjuk szépíteni a temetés körülményeit. Bízunk benne, hogy azzal, hogy a temető iroda, illetve a ravatalozó épülete megszépült, le tudunk venni egy kis terhet a családokról, ami ilyenkor amúgy is a gyász miatt nagyon nehéz.